Üzenet Dobrev Klárának. Drága Klárikám, csomidázom a kicsi zuzádat. Hányszor meghalom a kis hangodat, valahogy a púzusom mindig az egekbe, egekbe szökik. Nem is a hangottól, hanem attól, amit mondasz. Először is itt volt az a drága kis megható vese. Komolyan mondom, könnyekig hatottam, hogy drága nagymama, nem tud találkozni az unokáival, mert hogy a, a szemétláda Orbán Viktor miatt a fiának ki kellett menni a nyugatra. No, Klárikám, kicsit frissíteném a kicsi memóriádat. A drága Feriudad, a Ferike, amikor ő volt a miniszterelnök, mit mondott? Azt mondta, akinek nem tetszik, el lehet menni. Tessék, itt vannak az országhatár. Lehet menni, tessék. Nem tetszik valakinek a rendszer, lehet menni. Na, akkor drága Klárikám, ehhez tartsuk magunkat tudod, bármikor bármit nyilatkozol, először konzultálja a férjeddel, jó? Aztán a másik dolog, ami még jobban megviselte az én drága idegrendszeremet, amikor mondtad, hogy hát szeretnéd, hogyha az Európai Unióhoz tartoznánk, úgyhogy létrejön az Európai Egyesült Államok. Édes drága Klárika, kicsi cicám, hány magyar hullajtotta a vérét a szabadságért. És most ezt a szabadságot, az, hogy mi magunk határozzuk meg a sorsunkat, önként eldobnád? Önként megint egy, egy központi hatalomnak adnád át a, azt, hogy a, megmondja, hogy mi kell nekünk, mi jó nekünk, mit hogyan csináljunk? Nem volt elég az osztrák elnyomás, nem volt elég a török ularom, nem volt elég a, az orosz befolyásolás. Arany kis csillagom, gondolkozat. Na, bocsánat, először is e, bunkó vagyok, nem mutatkoztam be. Szendrő Attila vagyok. 24 éve élek egy e, értelmi folyatékos otthonban. Tehát nekem papírom arról le, hogy hülye vagyok. Klárikám, de neked nincs. Nem tudom, miért neked nincs ilyen papírod. Na. Szóval, drága Klárika, megkérnélek a jövőben, amikor a pici szádat kinyitod, akkor egy picikét gondolkozzál már, jól? És szerintem te most vagy túlságosan buta vagy, hogy nem érted ezeket a dolgokat. Ha meg nem, ha meg van elég eszed, akkor egyszerűen csak egy hazaroló vagy. Hazaroló vagy. Úgyhogy csak sajnálni tudlak. Na, pusszantanak drága. Ciao.